Szevasztok srácok, én Zenda vagyok, és a Pókember végigjátszás végén ugye említettem, hogy a Nioh 2 mellett valami kis aranyos cuki játékkal szeretnék játszani, és hát igen, erre gondoltam, az Ori and the Will of the Wisps, azaz az Ori 2-re. Ugye mi végigvédtük anno az Ori 1-et, és hát rettenetesen egy jó játék volt, és hát ugye hát érzelmektől nem volt mentes, ugye? És szerintem ez a második része lesz kivétel ez alól. Már csak, hogyha arra gondolok, hogy a menüben, hogyha egy ilyen zene van, akkor nem tudom, hogy mi fog rám várni. Minden esetre kezdjük el a játékot. Én nagyon-nagyon izgatott vagyok, hogy vajon milyen lesz. Tudjátok, hogy minden játékot legnehezebb, vagy legalább nehezen szoktunk tolni. Én ezt mégis normál módba szeretném tolni. Megmondom, hogy miért. Azért, mert ez egy nagyon aranyos és nagyon jó játék lesz, én így már ezt borítékolom magamnak, de nem szeretnék belőle se Rage Game-et, se semmi más csinálni belőle, úgyhogy ezért mi normál módba fogjuk játszani. A képi világ az biztos, hogy gyönyörű lesz. Szia, Ori! És ugye az egy, az úgy ért véget. Nem akarok semmit leszpoilerezni, aki esetleg még nem látta. Ugye az egy, az úgy ért véget, hogy Narunál, meg hát Oriéknál ugye volt egy tojás, ami aztán a végén megrepett. Hú, de ismerős vagy. Várj, téged úgy hívnak, hogy Gumó. Azt hiszem. A nevekkel mindig is bajba voltam. Mind emlékszünk majd a napra. Ez annyira tetszik egyébként ebben a játékban, hogy amikor új élet érkezett Nibble. Igen, kikelt a bagoly. Ó, te pici bagoly, de aranyos vagy. Istenem, ez a zene is de jó. Kunnak neveztük el. Igen, az anyját ugye úgy hívták, hogy Kuro, akkor ő megörökölte anyjának a nevének a felét. De aranyos. Na, fejlődik a kis fészkünk, tök jó. És ott a barlangrajzom már ott van, Q is. De aranyosak vagytok így ketten. Gyere! Gyere, kicsi Q! Jó van, szóval a kettő igazából az egyenek a végét veszi föl. Kapásból. Ez így nagyon szimpatikus. Szóval egyébként azt kell mondani, hogy annyira tetszik ebben a játékban, hogy egyszerűen annyira flexibilis, annyira finomak a mozgások benne, hogy ez valami hihetetlen. Nagyon-nagyon jól össze van rakva. Ó. Csak nem röpülés lecke lesz, de pedig muszáj vagy megtanulni repülni. De olyan, mintha a jobb szárnya az olyan sérült lenne szegénykémnek. Hm? Kezdj gyümit! Nem. Nem eszi meg a gyümit. Oritól se. Hát persze, hát ők nem gyümit esznek. Kukacot adjatok neki, az biztos, hogy évezni. Ott a kuki! Ez már mindjárt tetszik neki. Bár én nem enném meg. Új, de jól néz ki ez a téli táj. Te édes Istenem.
Naru milyen hóembert épít? Az már... Nem hóember, Naru hóember. Á, mi ez a zene, te? Édes Istenem. Srácok, nem sokáig fogom tudni tartani azt, hogy ne könnyezzem meg. De komolyan mondom. Csak legnehezebb, hogy ilyenkor még beszélnem is kéne. Na gyerünk! Most már nőttél, úgyhogy... De a szárnyan sajnos még mindig nem jó, úgyhogy... Igen, szegény. Azért remélem nem ütötted meg magad. Látszok, ide kell kis készíteni zsebkét, ez nem fog meg. Fú. Menjünk utána, vigasztaljuk már meg szegénykémet. Olyan bánatos lehet. Hogy nézi, hogy ők tudnak repülni? De aranyos. Mondjuk az ilyenkor örülök, hogy nincs kamera. Na, Zenda, szedd össze magad. Jó, na, segítsünk neki. Mivel tudnék neki segíteni? A szárnyával van baja. Egy anya utolsó ajándéka. Ó! Menjünk itt fönt. Nem. Aha, kis ládika. Na, mit fogunk benne találni? Az előző részekből dolog. Kuró tolla, tényleg! Basszus, hát persze, hát eltörnyöztünk így vele az egybe. Oda fogjuk neki adni. Jövök, kicsi kú! Az jó lesz neked, hidd el nekem. Azzal már fogsz tudni repülni. De az pont oda passzol, teljesen jó. Ébresztő! Kéne egy kis segítség? Azzal, menni fog az? Ó, már van ötlete. Ennyi! Egy kis szikszalag csodákra képes. Jobb, mint új korába. Ó, menni fog ez. Király, na mennyi? Ja, hogy mi irányítjuk? Beszarok! De jó! Na gyere! Együtt új szárnyakon, azaz! Hopp, hopp! Na gyerünk! Nem! Nem jó! Fog az menni? Azaz! Nem áll, nem, megint ilyen érzelgős zene lesz. Nem baj, de legalább most a könnyezünk, akkor örömkönnyek, nem bánott könnyek. De a zeneszerzőnek minden elismerésem.
Nagyon szívbe markoló. Ó, nagyon tudsz te már repülni, Q. Ott vannak, akiket láttál. Látod, most már tudsz velük repülni. Ajaj, vészjósló a zene. Meg most már az idő is. Én elmondom vagyok, jobb lenne visszafordulni. Nem biztos, hogy sokáig kéne itt repülni, mert még a végén baj lesz. Igen, mondtam, hogy baj lesz. Jaj, szegény! Te kis aranyos vagy. Ó, hárma, négyen vannak. Remélem, hogy Orinak nem esett semmi baja. Sőt, azt remélem, hogy a Bagyunknak se esett semmi baja. De jó lenne megtalálni minél hamarabb. Mondjuk Ori tudta tompítani az esést, ugye a tollal, de szegény bagoly. Talán ő is tudott. Na de, merre? Jobbra vagy balra? Na, menjünk balra. Nézzük meg, mi van erre. Az ott az mi? Ez valami új dolog. Nem emlékszem ilyenre. Az egyből. Hoppá, téged átugrunk. Viszlát. Jobb hiány, ha már nem tudunk kinyírni. Hopp. Jó, életgömb, nagyon jó, na ilyen volt. Ugye ez ma, ja, nincs duplográs, persze. Persze, az remélem, hogy lesz. Bár gondolom. Szóval, ilyen életerős cucc az volt ott is. Arra emlékszem. Hopp! Milyen kecsesen tud mászkálni, Ori, ez nagyon tetszik benne. Na, azt mondja, hogy jobbra... Sötét vízláb, balra, luma, tama, tavak. Várjál. Ó, azt felszedném. Köszi. Na, ő lenne az élet cellaszilánk. Gyűjts még egy darabot, és akkor megnöveljük a maximális életerőnket. Így de jól hangzik. Jó, azt hiszem, hogy erre nem tudunk menni. Akkor nem erre kellett volna indulni az elején. De nem baj. Mert... legalább gyűjtöttünk ilyen kis HP-t. Amiből már csak egyet kell összeszedni. Azt felszedném ott lent. Bár azt nem tudom, majd valahogy vízből? Mindegy, majd kiderül. Úgyis össze fogjuk szedni. Nem kell aggódni. Azt mondja, hogy igen, itt van még élet, bár nem nagyon kell. Na, mi ez? Cellafény tartály. Ez lesz a money-nk. Aha, ezzel tudunk majd kereskedni. Nagyon jó. Ott van valami, várjátok, de lehet jönni erre is.
Ja, de csak eddig. Aha, hát akkor erre nem tudunk jönni. És erre mi van? Jó, hát akkor nem nézzük meg, hogy ott mi van. Bár ott olyan szikletes a dolog. Jó, akkor ezt is majd később. Ó, ez ilyen ugrálós, tudom, ilyen elrugaszkodós, ugrálós dolog volt. Ez az itt money. Ó, gyanítom, hogy megint dögig leszünk skillekkel, meg mindennel. Ó, ez itt ilyen barlang, de ez olyan, mintha ezek ilyen, nem is tudom, vagy térkép, vagy rajz, vagy valami ilyesmik lennének. Na mindegy, erről is majd ki fog derülni szépen minden. Jó. Opa! Nem, menjetek el! Ah, azt hittem, hogy tudok majd veletek beszélni. Wow. Felgyújtok mindent! Gyere csak ide, takony! Gyere! Azaz. Adjad szépen a lootot, nagyon jó. Jobbra vagy balra? Jobbra? Aha, jobbra nem tudunk menni, mert ide ilyen kulcskő kell. Hát akkor egy irány maradt. Paf! Viszlát! Ó, oh, meg is pusztult. Energiagömb nagyon jó, az majd visszaállítja szépen Orinak az energiáját. Ugye a kék gömböket. Azt a jobb oldalit, azt hogy fogjuk kinyitni? Ez nagyon ilyen kős volt, tehát azt vagy szétverjük, vagy valami mechanika lesz majd. Te ki vagy? Jaj, te! Nem Moki, ez biztos. Nem, mi ilyen fénylény, vagy valami ilyesmik vagyunk mi. Igen, át kell jutnod a keleti szellemkapun. Igen, azt találkoztunk azzal. Két olyan kulcskő kell a kinyitáshoz, mint ez itt. De várjál, akkor nála van egy, és akkor a másik a szemközti barlangban. A megszerzése ez nálam valami, valaki ügyesebb kell. Jó. Ott van. De ez ilyen küldetés. Ó, de jó. Hát akkor itt lesznek mellékküldetések, főküldetések, minden lesz itt. Kérem szépen, hát ez nagyon jó. Itt lent. Ez jó? Hát ez még jobb, egy kis money. Csak már tudnám elkölteni valamire, de jó lenne. Paf! Hát ez a fák, ez rohadt jó, tetszik. Király, azt köszi. Gyere te is! A loot! Nem. Jó. Várjátok, ott meg tudták kapaszkodni, de szerintem nekünk is erre kéne menni. Na jó, hát egyszer élünk. Sutty! Jó, itt nincs semmi. Oké, erre meg. Erre meg, Gani van. Na jó, gyere. Aha, nem tudsz felugrani, de mi? Nem. Hopp! Gyere, felgyújtalak! Ó! Oh. Au! Aha, legyőztük, kinyílik a kapu. Nagyon jó. Ó, de ott vízesés van, ott gyanítom, hogy... Ez az. Gyanítom, hogy ott bukni fogjuk a kis maninkat. Vagy maninkat? A fákjánkat. Ez a kék moha. Nagyon jó. Ez tök jó, hogy erre a kék mohára... Várjál, nem erre. A kék mohára itt szépen föl tudunk mászni. Na menj már! Ez zseniális. Olyan, csúszunk. Ilyenre nem emlékszek egyébként az egyből, hogy ilyen lett volna. Ilyen mohára tudunk mászkálni. Nagyon jó, megvan a kulcskő. Akkor ezt vihetjük vissza a csávónak, a madárnak. És akkor megkapjuk remélem a másik felét tőle. Az jó volna. Mert akkor tovább tudunk menni.
ugye azzal, hogy kinyitjuk a kaput. És ott egy kulcskő. Igen, igen, igen. Itt a másik jutalmunk. Nagyon jó, köszönöm. Most már folytathatod vándorutamat. Király. Viszlát. Köszi. Na, hol is volt? Ez ja, itt volt. Igen, csak most nem tudjuk ugye magunkat megvédeni. Na most nincsen fákjánk. Az ott meg, az ott mi? Hogy berakta egy csücsücs, azt már benne is van. Fáj a víz? Nem. Nagyon jó. Ez ilyen megtisztított víz, király. Itt meg valami fénylik. Na jó, hát ennek biztos, hogy lesz valami jelentősége majd. Csak nem most. Aha, ezt is ki lehetne ütni. Csak nincs mivel. Hát jó. Ó, oh, mi van? Ó, oh, ne már! Ajaj! Futi! Ne! Jaj! Megharapott, rohadik! Megint megharapott! Ez így nem lesz jó, gyerünk, Ori, siessél! Azaz! Nagyon jó! Á! Megint megharapott! Ó, oh, de itt van fákja! Gyere, rohadék! Lesz-e? Mi? Ne harapjál! Ganéláda! Ne üss! De üt! Au! Ó! Bementünk alá, az nem jó fedezéknek. Hát azt hittem, hogy az jó lesz pedig. Az túl easy lett volna, mi? Na jó. Akkor másik taktika. Na gyere! Lesz-e? Áú, mindenképpen megharapsz, rohadék. Mhm, nem jó. Várjál, és itt nem tudok följebb ugrálni? Azaz? Várjál, várjál, meg lesz itt a taktika. Aha, igen. Jó, meg vagyunk szerintem. Vissza! Vissza! Erig innen! Ögyni! Na jó van. Hát ha az első taktika nem jött be, akkor valami másik trükköt kell alkalmazni, és ez most nagyon jó volt. De itt ennyi! Hát akkor nézzük meg, hogy itt változott-e valami. Máskülönben... Aha! Igen, igen, igen. Erre le lehet jönni. Itt van valami secret. Köszi! És akkor itt még lejjebb. Hát, jump. Azért mennyire jól átadja a játék itt a hangulatot, basszus. Itt már kicsit komorabb, meg komolyabb itt errefelé már a táj is. A zene is. Nagyon jól nyomatja itt a játék. Hangulatban nincsen hiány, az biztos. Na itt van egy ilyen fényes fa. Na, ezzel tuti, hogy csinálunk valamit, mi itt fogunk képességet tanulni? Azt hiszem az egybe nekünk kellett kitanulni ilyen fából, azt hiszem. Három soron tudtunk menni, ha jól emlékszem. Pam. Szerintem tanultunk valamit, bár szegény Ori most összeesett. Jősi fény feltámadott. Naru és Gumu az éjbe leszállott. Jó kis versike. Igen, szegények ugye most minket keresnek. Nem tudják, hogy hol a fenébe lehetünk. De hát hiába kiáltasz, Naru, nem fogsz megtalálni minket. Bár lehet, hogy nyomot fogtok találni, hogy merre keresetek, én annak mondjuk örülnék minél hamarabb. Meg tudnánk ebből a csúnya, gonosz, sötét erdőből lépni. De akkor lenne a legjobb, hogyha a szegény bagolykával együtt, őt meg kéne találni.
Na, ti meg most nem menekültök el, ez jó? Más vagy, mint a többiek. A sikoltó, a süvöltő. Benned ősi fény ragyog. A fa emlékezett, tudod? Fény lett. Nagyon jó. Megosztotta veled az emlékezetet. Szellempenge, nagyon jó. Én mondtam én, hogy itt fogunk tanulni. Most használd a fényt, látni akarunk. Én pedig látni akarom, hogy ez mit tud. Na mi van? Hű, ennyi skillünk lesz. Ez a kis pöttyök, ebből mind skill lesz majd egyszer csak. Azt mondja, XYB hozzárendelés. Ja, értem. Nagyon jó. Aha. Király, király, király. Akkor... Ezeket a skilleket hozzá tudjuk rendelni. Vagy az X, vagy az Y, vagy a B-hez. Hoppá. Na. Várj. És akkor az tök jó. Mert akkor az azt jelenti, hogy tökre személyre tudjuk szabni, hogy melyik gombom milyen skill legyen. Viszont egy dologból hátrány, ugye? Ajaj. Hogy meg van határozva. Jaj! Igen, azt gondoltam, hogy el fogsz találni. Szóval meg van határozva, hogy csak 3 skill lehet aktív. Na jó, hát akkor majd megpróbáljuk ügyesen összekombózni. Mágnes. Ó, a gömbök fél képernyőn távolságból indulnak Ori felé. Hát ez tök jó! Magunkhoz vonzuk akkor a lootot. Az király! Öt. Na, legalább új full HP-nk van újra. Na, láttátok a fényt? A fény hallgat rád. Ez az. Mi mokik úgy hittük, minden szellem eltávolozott. Keresel valakit, megismerjük a keresőt. Menj a láb őrizőjéhez. Kvolokok majd segít nekünk. Aki ott van. Hát, hogy is mondjam, nincs közel. Jó. Na várjunk. És merre kéne menni? Térkép, igen. Jó, menjünk le ide, aztán fedezzük fel, itt mi van. Szerintem ezt most már ki tudjuk ütni. Aha. Nagyon jó. Pusztulsz te is. Azt kérem. Na-na. Hopp. Gyere. Ajjajjajjaj. Azt hittem rásolni akarsz. Itt is cucc. Nagyon jó. Na azt mondja, hát hogyha itt leugrunk, akkor itt nincs visszaút. Szóval itt majd lesz dupla ugrás. Előbb-utóbb. Na jobbra vagy balra? Nézzük meg balra mi van. Balra itt van egy híd. Ezt tudjuk hozni, nagyon jó. Akkor ezzel tovább tudunk... Na várjál, akkor innen. Szóval ezzel tovább tudunk majd akkor menni balra. Akkor lehet, hogy erre kell jönni. Igen, hát innen sincs most egyelőre visszaút. Na jó. Ez viszont nem jó. Na gyertek, akkor pakolj fel, mit csinálsz? Ugrasz. Jó. Au. Hozzáértem, ez meg rám ugrott. Szemét vagy. Ez az, nem vagy szemét, kaptam azért életet. Jó, ez mindjárt megdöglik. Ez az. Gyere. Hopp, jajaj, ez nem tudom, hogy onnan sebzett meg. Pap. Van még? Nincs. Nagyon jó. Azt nem tudjuk kiütni. Mindent is kell ütni. Hoppa, hej. Mindent is kell ütögetni. Mert, skill. Szóval mindent kell ütögetni, mert így fogjuk felfedezni a secretet. Kettős ugrás. Na, megvan a double jump. Ez az. Hopp. Jippi. Na, így azért kicsit tapadós.
megtapad és kúszik a falon. Nagyon jó, nagyon-nagyon jó hangzik. Akkor most hát nem fogunk lecsúszkálni. Királyság. Na, egyelőre egész jól jönnek a skillek. Aha. Ó, hát ez így nagyon jó lesz. Ó, és róla tudunk is üdögetni. Gyere vissza! Gyere! Jó van, nem nagyon fogsz akkor most hozzám érni, az a nagy büdös helyzet, tudod? Eddig tudtad volna kihasználni azt, hogy hozzám érsz, most már nem. Aha. Jó, akkor itt minden felfedezve, mehetünk tovább. Illetve itt még jobbra el tudunk majd menni. Hopp. Itt, erre. Várjál, nézzük meg, hogy mi van itt fönt, mielőtt azt csak csesztetjük. Várjál már, ez ilyen kút, vagy nem is tudom mi ez. Igen, kút. Gyógyít. Nagyon jó, ez, azt hiszem, hogy ez egyben is volt ilyen, és talán ez fast travel volt. Játék mentve. De még nem találtunk még egy ilyet, de szerintem ez lesz a gyors utazás is. Kelleni fog, mert szerintem elég nagy lesz a térkép. Úgyhogy sose baj, hogyha van. Á, azt hittem egy kombóból meghalsz. Nem kellett volna sok neki. Itt van egy kar. Ez fogja leengedni a hidat? Igen. Ott van lent. Bizony, bizony, bizony. Na jó. Akkor oda visszamegyünk, mindenképpen megnézzük. És ott volt valami gömbölc, várjál csak, téged kinyírunk. Hogy mi? Ja, ezzel. Igen, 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 nem gömbölc volt az, haló, hanem ilyen kulcs. Nagyon jó. Azt felvesszük. Köszike. Na, egy már van. Akkor innen most már ki kéne menni. Azaz. Hopp. Úgy, nagyon ügyes vagy. Na jó, és akkor most hova? Jó, ez megvan. Ja, ide. Aha, szellemkapu, két kulcsos, és itt a másik kulcskő. Jó. Akkor az irány az megvan. Na, csak meg kell... Hé, itt nem volt ilyen. Csak a kezem figyeld. Csalok. Paf. Ögyni. Szóval itt nem volt ilyen. Ha várjál, már ide berakott enemit a játék. Vagy volt. Csak lehoppolta. Ki is takony, hogy ugrál. Au. Nem vagy, ezt hamar vissza veszük. Ögyni. Kiütnélek. Köszi. Adjad a manit, mert nem tudom mennyi kell. Nem, itt nem volt. Itt biztos, hogy nem volt. Á, ilyen ugrálós pláne nem volt, ha nem tudtunk magunkat megvédeni. Esze! Jó, a kulcskő az meg elvileg itt lesz fönt. És hogyha meg lesz az is, akkor viszont ki tudjuk nyitni a kaput. És akkor tudunk tovább haladni. Itt. Csúcsúcs! És már megyünk is. Ez viszont csúnya víz, ez biztos, hogy fáj. Így ebben nem kéne hasast ugrani. Aha, ezt ki lehet ütni. Nagyon jó. Láttam, hogy ilyen kicsit ilyen idehordott kavicsok, na várjál. Nem, akkor lefele. Ó, majdnem sikerült belehasalni a vízbe. Ügyni. De kö... Au! Rohadt kukasz, ne lőjél már! Robban! Bizony, hogy robban. Vigyázni kell. Ez kicsit gani... Na. Hoppá! Élet! Ez az! Meg lesz a negyedik élet! Pöttyünk! Nagyon jó! Hát, megérte ide lejönni. Az biztos. De itt csak ennyi? Ez a rész, ez csak ennyi. Na várjunk, akkor
Itt kéne fölmenni. Ott az még nincs felfedezve. De hol van ez az itt? Ja, itt! Itt van ez az itt. Nagyon jó vagy. Hopp! Ezt kiütjük, de igazából nem kéne. Annyira jó benne ugrálgatni jobbra-balra. Tetszik, nagyon-nagyon bejön. Gyere le! Hogy mi? Ja igen, innen estünk le, ugye? Áú! Eltaláltál, te szemétláda. Te kis sunyi. Ó, ebbe a vízbe se kéne beleesni, mert ez is durva. Jó. Te pusztulsz? Ögyni. Itt megint ilyen a fal. Ezt megint ki lehet ütni. És még egy! Mi? Hogy szórja a játék? Mennyi élet lesz nekünk, ha összegyűjtünk mindent? Van rengeteg. Köszi. Hopp. Itt a secretet azt fölvettük, ugye? Igen, fölvettük. Nagyon jó. Na. Ó, itt van ilyen kis moki-maki. Szellem vagy? Akkor reszkesz szellem, bátor mokkál előtted. Húj, összeszártam magam. Nem túl meggyőző, tudom. Hát nem, még egy kicsit finomítanod kéne rajta. Süvöltő koponya? Vagy ha túl nehéz, csak egy agyar például. Hallottam, hogy a süvöltő innen keletre harcolt. Akkor ott lesz az agyar, jó. Mondjuk nem mutatja, de megvan a mellékküldi. Ó, oh, itt küzdöttünk meg azzal a szutymákkal. Ó, oh, emlékszem rá. Hopp! Na, mi van? Mi van? Elkaparsz! Nem megy az összkerék, vagy mi van? Aha, igen, itt küzdöttünk, de itt nem volt lián. Halló. Akkor... hát ez új rész lesz. Csak óvatosan, nagyon óvatosan. Jó. Ja. Oda át kéne libbenni. Úgy. Nem meg ide. Süvöltő, hogy meg is van. Akkor vihetjük a emberünknek, makinknak vissza. Jó. Csak nem kéne beleesni a tüskébe. Hopp, azaz. Úgy, nagyon jó. Na, hol vagy, makikám? Hozom a cuccot. Elvileg itt vagy valahol. Itt vagy bizony. Nagyon jó. És mit fogsz adni nekünk? Ez mi? Gorlekért. Egy ügyes iparos ezzel megjavíthatna valamit. Nagyon jó. Nem tudom, hogy mit fog majd megjavítani nekünk, de már előre érdekel, hogy mit fog megjavítani a drága kis iparosunk. Gyere ide. Ne ugorj rám. Gyere. Úgy, nagyon jó vagy. Állj, azt ott lent kiütjük. Úgy, köszike. Kíméletlen. Növeli az okozott és elszenvedett sebzést. 15%-kal. Na de várjál, akkor ez most azt jelenti, hogy 15%-kal jobban fogunk sérülni. Ha jól értem. Na mindegy, de viszont nagyobbat is csapunk. Egyszerű a képlet, nem szabad, hogy megüssenek. Nyomd meg az X, hogy befogadd a fényt. Várjál már! Nem ez volt itt a víz alatt? Csak itt lejjebb ment a víz? Gondolom én, tanultunk valamit. Öngyógyítás! Nagyon jó, ez is ilyen aktív skill lesz. Ott van lent, ezt berakjuk mondjuk a B-re. Térkép. Szerintem itt láttuk. Lehet, hogy odébb. Na mindegy. Egy a lényeg. Hogy ezt fel tudtuk. De itt láttuk. Igen, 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 itt láttuk, mert ezen az ajtón jöttünk be. Jól van. Ej, itt nem volt ugráló. Douglas, ögyni. Na merre menjünk? Hát itt erre, ha jól emlékszem, nem tudunk menni. Mert... de ugrás kell, majd még nagyobb. Ezt nem tudtuk kinyitni, szerintem még mindig nem. Hát akkor csak fölfelé tudunk menni.
Ez ugye az a kilövős ugrálós cucc lesz. Oh, hello. 2, 3. Ölj mi. Itt volt az első fákjánk, amit találtunk. Na jó, ezt nem lehet ki... Nem lehet kijutni. Jó, semmi baj. Itt volt a térkép, ezt tudsz, de itt most valami megjelent a térkép. Ben, és itt is van Lupo. Üdv neked, utazó, Lupo vagyok, minden térképészek legjobbika. Az igen. Micsoda vihar járt erre? Kicsit elásztak a térképek, akkor ezek térképek a háttérben, jó? Úgyhogy fele annyit kérek értük, rendben? Let's deal. Azt mondja, 50 szellemfény, jöhet. Annyiért simán megéri. Na nézzük, mennyire fedezzük fel a térképet tőle. Hát úgy azért eléggé, eléggé. Nagyon jó. Hát akkor let's go balra. Másfelé nem tudunk menni. Egy. Jó, azt mondja, itt jobbra? Ja igen, itt jobbra, itt ezt felszedtük, fölfelé nem tudunk még menni, sajnos. Ugrál. Rós, de szemét vagy, hogy... Tudtad, hogy hova akarok menni, mi? Mégis huncut fiú. Á, ezt ki tudjuk ütni. Igen. Várj, erre kell jönni, vagy ez itt... Nem, ez itt zárt lesz, jó. Akkor ezt itt felfedezzük. Á, itt is van. Új szellemszirenk szívós, de ez nem fér már be. Igen. Jó, hát hogyha nagyon-nagyon sérülni fogunk, akkor lecserélünk valamit, mondjuk a falmászást. De egyelőre még nem piszkálnám. Azt meg nem tudjuk fölvenni. A víz vagy lejjebb fog menni, vagy meg fogjuk valami módon tisztítani. És majd akkor tudunk... Akkor tudjuk majd felszedni azt a cuccot. Itt meg a térkép szerint itt kéne lennie valami szikretnek. És bizony, hogy van. Hát amikor az előbb megnyitottam, akkor láttam. Na, és akkor itt most jobbra, vagy balra? Hát jobbra. Egyértelmű, hogy jobbra. Itt pusztulj meg. Ah. Ezek meg igen, ilyen energiát adnak majd vissza. Hello, Maki. Ilyen kung fu Maki. Hát szép a kilátás, az egyszer biztos. Hát maga az egész játék szép, basszus, nem a... Csak a kilátás. Hát te meg mi vagy? De... Nagyon-nagyon gonosznak néz ez ki. Mit keres Sikoly idekint? Na, taníts, mester! Érde, hogy jó, hogy érdekel, hát hülye kérdés. 400-ért lehet tőle venni. De azt mondta, hogy ez még csak ez most kedvezményt kaptunk. Ez energiát használ, ez is, ez nem? Ez így, jó, hát akkor én azt mondom, hogy először vegyünk olyat, ami nem használ energiát. Mert van, gyanítom, hogy viszont a gyógyítás az viszont energiát fog használni. Próbára akarod tenni a képességedet, van egy szellemszentély a közelben, pont neked való hely. Jó. Aha. Ott lesz. Nagyon jó. És mennyire árusz most skillt? 800-ért. Hülye, meg 1002? Hülye vagy, nincs ilyen 50%-os kuponod még? Az jó lenne. Na jó, nézzük, mi van itt lent. Ez mi? Ja, be kéne rakni a skillt, a Y-ra. Bam! Bam! Egész jó. Vroom! Zoom! Hoppá! Ezt lehet ütni! Pedig csak tippeltem! Nagyon jó, jaj, nem kéne leesni. Ups, rossz gomb. Itt van, nincs. Hol vagyunk? Aha.
Jó, innen el tudunk ide jönni végül is. Végül is ez nem lehet akkora nagy baj. Jó. Még jó, hogy nem estünk bele a vízbe. Hoppálé. Ajaj. Na várjatok. Akkor ezt így. Lefele, lefele. Úgy, nagyon jó. Itt van valami. Még egy gorlekért, királyság. Jó, megvagy. Jaj. Jaj. Jó. Á, nem jó eltalált. Menj. Király vagy. Azt a kéket azt felszedném. Mondjuk most... Azaz. Nagyon jó. Na, ez ugyanolyan, mint az életes, csak ez az energia része. Majdnem sikerült belemenni. Menj, kapd el! Azaz. És akkor elvileg itt van az a szentély. Igen. Jó. Várjátok, egy picit nézzünk azért körbe. Mielőtt ott bármit is csinálunk. Ipek hogy? Azt köszi. Várjál, te le fogsz ugrani, mi? Le bizony. Na. Úgy. Köszönöm. Itt van ez a... Nem. Bum! Egész szép, nagyon sebez ez. Ez meg... ez meg shortcut ide ki. Nagyon jó. Hát, nem vagyunk full életem, mondjuk. Most már igen. Na. Hát akkor harci szentély. Gyerünk. Szúnyog. Még egy szúnyog. Muszáj volt pont erre esned. Jó. Adjatok éle, bazzeg! Ugye megöl a szinyog. HP. Köszi. Esze. Úgy, jött még egy szinyog. Mondjuk ez gyorsabban haló szinyog. Úgy. Az is megdöglött. Nagyon jó. Az is megdöglött. Király. Na gyere. Ez ilyen piros. Mi a drépa? Ugrik! Rossz gombot nyomtam, de nagyon jól tettem! Ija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 j
Pusztulj meg! Ez az, mit kaptunk? Szilánk helyfejlesztés. Mostantól több szilánk lehet nálad egyszerre. Az mondjuk nem olyan rossz, hogy most már négy mághoz be tudjuk tenni. Hát ez egy fajn. Na de várjatok, mert itt még lehetett erre is jönni. Ezt kérem. Erre. Ezt nem tudjuk szétütni. Dehogy nem. Heavyvel úgy szétcsesszük, mint a hú... Hello! Ezt miért nem szedtem fel hamarabb? 5 életerőpontunk van. Hát ez zseniális. Au! Ne lökjél már le! Igen. Ajaj. Be a tüskébe! Tüskébe! Rohadék! Úgy. Hopp! Ez megvan. Nagy szellemfénytartály, nagyon jó. Bár még időn kevés pénzünk van, hogyha még akarunk tanulni ilyen támadásokat. A 800 a következő. De akkor itt elvileg... Mi van? Következő szint 20 000-kal kevesebb elszenvedett sebzés. Az jó. És hogy tudom majd fejleszteni vajon? Lehet, hogy ehhez kellenek majd ezek a kavicsok, amiket gyűjtögetünk. Itt nem vettem föl valamit. Jó, de mondjuk vissza nem tudunk menni. Majd csak újra leesünk oda. És akkor úgy felvesszük. Állj, mennék! Kösz! Na, akkor innen pucolás. De lehet, hogy most hagyom. Nem tudom, majd még eldöntöm. Bár nincs olyan messze. Egyébként. Vagy nagyon...
jól lehetne haladni. Úgy mi? Igen, itt végigírtottunk mindent. Itt át, ott át. De most nem érdekelsz, megyek a cuccért. Hogy elkapta? Szevasztok! Ugorjatok bele a tüskébe, rohadékok. Na, igen. Itt hagytuk el valahol. Mondjuk innen ki tudunk majd jönni. Jajaj! Jaj! Elfelejtettem ezt. Ott van, ott van, ott van. Itt. Ó, de jó, hogy visszajöttünk. Hát ez nagy volt. Au. Jó. Na, pucolás kifele. Kint remélem lesz sok élet, aztán vissza tudjuk szedni. Ezt majdnem eltaláltuk. Igen. Na, hol vannak ezek a lógó kis cuccok? Azok kellenének nekem. Ott van. Köszi. Ó, mindjárt jobb a helyzet. Na, itt mi van? Igen. Fölfele. Ó, ez új! Szerintem ez nem volt az egybe. Na, és majdnem full élet. Nagyon jó. Au! Jó, ez nagyon greedy volt. Ez is, hogy nem mentem arrébb, csak néztem, hogy jön az a kis ugrálós. Azt hiszem, kinyírjuk, hát ad életet. Meg a money, ugye, hát az kell. Igen. Jó, hát akkor csak erre. Hopp! Aha, hol van Ori? Ja, ott van. Óvatosan. Jó, megvan. 501-ünk van már, az mondjuk jó. Nem hagyunk el semmit? Nem. Helyes. Ez az. Majdnem full élet. Hát ez így már jó. Ó, rohadt szúnyog. Új, majdnem. Gyere csak ide. Azt ilyen egy élet. Ez az. Itt fáj a víz. Ezek a két kék gömböcökkel. Kezdenék ám valamit. Azért is felugrok oda. Azért is fel fogok ugrani. Ha fél óráig tart, fél óráig tart. Nem érdekel, de én oda fölmegyek. Hallod? Azaz. Jó, megvan. Na, itt mi van? Ó, megint szúnyog. Azaz, gyere, hajtsát rajtam, te gani. Öj. Igen, itt is vannak ezek a kék gömbök. Az viszont kéne. De azt hogy? Hát mindegy. Majd valahogy biztos, hogy föl lehet szedni. Na, ezen föl. Oda át. Aha. Jó. Itt is. Ez a kék gömb, ez majd nyit valamit. Tuti. Hát másképp nincs ötletem, hogy hogy lehetne felszedni. Hello. Látták, hova esett a kisbagoly? Közel van az otthonunkhoz, ahonnan eljöttünk. Nagyon jó. Ó. Oh. Ó, itt van szegénykém. Nagyon megütötted magad? Jaj, de bánatos szeme van, édes Istenem. Szegény, hogy fél. Nála van a izé. A toll. Azt el kéne kapnia. Csak szegény, nehogy túl nagy veszélybe legyen. Kvolok kedves. Jó, ő majd segít nekünk. De rendesek vagytok, adjátok itt a továbbvezető utat. Helyes. Helyes, helyes. Ó, oh, itt van megint a csőrös. Hát velem már egyszer találkoztunk, ha ez ő. Hogy hívták őt? Tok? Vagy Toki? Vagy valami ilyesmi? Tok! Azaz. Legalábbis így szól a legenda, persze ez nem is. Volok, csak egy nagy szobor. Ja, hát én azt hittem, hogy valami személy lesz ez.
Most, hogy nézem, még szeme sincs. Hogyan tekinted akkor egyáltalán bármire is? Micsoda legenda? Bah! Ez is kész. Jó, köszi. Na várjál. Igen. Na ezzel most mit értünk? De azt értük, hogy lejjebb megy a víz. Ó, fajn. Hát akkor megint egy rahedli felfedezni valunk lesz. Jó, igen, és akkor most... Ide be tudunk menni. Ha minden igaz. Au, innen viszont nem tudunk kimenni. Csak így. De várj. Ez nincs rajta a térképen. Ja, de rajta van. Jó, nem szóltam. Ó, oh, gyere! Pain! Au, másik irányba kellett volna ütni! Egy, kettő... nem, csak egy! Miért csak egy? Ó! Oh. Szóval te ilyen szemét vagy, jó van. Ezt megjegyeztem. Igen, és itt le tudunk menni. Ó, oh, és itt tanulunk megint valamit? Tanulni akarok! Na, mit tanultunk? Szellemvillám! Szertetél egy új képességre. Jó, a healing helyére berakjuk. Ja? Bocsánat, így. Na, és akkor ez mi... mit csinál? Ne, várj, nem jó. B-re akartam berakni, hát a szellemcsapás az nekem kell. Igen. Lift, nem lift. Viszont lehozott. Ó, viszont van itt egy ilyen. Nagyon jó, 4 energiaszilánk van. Itt még valami? Nincs. Oké. Okay. Akkor kimennék. Akkor mi volt? B. Nem B. Hé! Hey! Így. Úgy. Ja, értelek. Jó, megvan. Így. Aha, és akkor itt ki tudunk menni. Na, akkor ezt is gyűjthetjük. Ez az, te meg adsz nekem. És ez akkor mi? Ó! Ne, lement! Igen. Erre csak. Nem jó. Nagyobbat kéne ugrani. De nem tudok nagyobbat ugrani. Ja, várjál, már hát ott van az. Igen. Ide följövünk. Azt kilőjük. Aha! Mondtam én. Ez mi? Szemkő. Ez a különös szemforma. Tökéletesen illene egy kő szemgödre. Akkor ez fog ahhoz a szoborhoz illeni, amit szegény Tokit megjegyzett, hogy még szeme sincsen neki. Majdnem. Oh. Gyum. És itt van még egy. Ez az. Akkor a két szeme megvan. A kérdés az... Apa, hello, hát te nem voltál itt! Hey, ütnék! Azaz! Szóval, hova való ez? Vigyük neki vissza, én azt mondom. Menjünk vissza, aztán majd kiderül. Aha! Ott van... Ja, hogy ide! Értem! És akkor így most kinyílik. És akkor most mindenki el lesz szájú, vagy meghallgatott minket. Ő nagysága. Király, bemehetünk. Ó, hát te ki vagy? A világító idegen, akiről a vevőim oly csodálattal beszélnek. Hát, nagyon hamar elterjedt a hírünk itt az erdőbe. Mondd csak, gyakori, hogy a te fajtád az égből pottyan alá. Hát, hogyha leesünk, igen. Igen.
azt mondjad, hogy mit árulsz? Szilánkok megtekintő, fejlesztések. Na, szívós. Nem, kíméletlen, mágnes. A kíméletlen, én ezt felfejlesztem. Üssünk már nagyobbat. Jó, és akkor még az érdekel... Hogy ez mi? Egy további energiacellát ad, egy további életce... Aha! Ja, értem, ezek ilyen passzív skillek, amiket ki tudunk tanulni, világos. Hármas ugrás! 2200-ért? Jó, hát itt azért el lehet majd költeni. Elég rendesen. A kérdés, hogy ezek ilyen berak... Anyád. A kérdés az, hogy ez ilyen berakandó skillek, vagy pedig... Nem? Mi de gyors, sokat megy ilyenkor. Vagy pedig... passzív skillek. Oh. Várjál csak, azt meg lehet lőni. De jó pofa! Jaj, ez biztos, hogy fáj. Aha, ezt nem tudjuk. Na jó. Jó. Na Moki, mit akarsz? De szellem vagy, ugye? Láttam a kis tetedet. Na, hova járnak? Egyszer próbáltam versenyezni velük, de nem vagyok elég gyors. Szellemverseny? Ott. De itt is volt valami zászlós cucc. Itt. Na jó van, srácok, viszont akkor most tartsunk egy rövidke szünetet. Hát remélem, hogy nektek is nagyon bejön az ori. Hogyha igen, akkor megköszönjük, hogy dobtok nekünk egy lájkot, nem tettétek volna, meg iratkozzatok fel a csatornára. Én pedig innen fogom legközelebb folytatni, addig is legyetek jó. Szevasztok!